Sziasztok, Anzsi vagyok! Megérkezett a meleg, úgyhogy itt az ideje a sütés nélküli sütemények elkészítésének. Most egy olyan süteményt fogok nektek mutatni, ami, mint mondtam, sütés nélküli, és valószínűleg minden háztartásban megtalálhatóak a hozzávalók ez a süteményhez, úgyhogy nézzük is, hogy mi kell hozzá. Ez a gyümölcszselés alagúthoz szükségünk van, fél kiló gyümölcsre, ez bármilyen lehet, én most a meggyet választottam, ez fagyasztott meggy, ehhez kelleni fog 6 darab lapzselatin, magához a pudinghoz kelleni fog 3 evőkanál porcukor, egy csomag pudingpor és 3,5 deciliter tej. A tejfölös alagúthoz pedig kelleni fog 450 g tejföl, 15 deka cukor, 5 darab lapzselatin, 3 deciliter habtejszín, egy fél citrom reszelt héja. Az első dolog az, hogy szokásos módon pudingot főzünk, ide kattintva megtalálhatjátok a pudingfőzés videóban. Amit viszont elő kell készíteni, az ugye ez egy őszgerinc formában lesz majd kiöntve, és egy akkora tepsit kell keresni, amekkora az őszgerinc formánk körülbelül, mivel a kész pudingot erre kell majd ráönteni és szépen elegyengedni. Megvan a puding, úgyhogy belöntöm ebbe a tepsibe. Mindenképpen kell alá sütőpapír, hogy fel tudjuk majd tekerni. Amíg meleg pudingra teszünk egy folkapot. Ezt félre tesszük hűlni. Hogyha a puding már kihűlt, akkor kiveszem a tepsiből, mivel a meggyzselét is erre a tepsire fogjuk tenni. Úgyhogy ezt félreteszem, és ismét teszek bele sütőpapírt. Ha ez megvan, akkor a 6 darab zselatinlapot beleteszem hideg vízbe, hogy ázzon. A meggyet a lecsepegett levével együtt beleteszem egy edénybe, és adok még hozzá egy kis vizet, annyit, hogy éppen ellepje. Így, és felteszem főni. Lassú tűzön teljesen szétfőzzük a meggyet. 15 percig főztem, és most össze fogom turmixolni. Ha esetleg nem vagytok oda nagyon savanyú ízért, akkor ebbe még tehettek egy kis cukrot. Én nem fogok, mivel a tejföl is cukros lesz, a puding is cukros, úgyhogy én ebbe már nem rakok. Szeretjük a meggy ízét. Igazából most annyit fogok csinálni, hogy átszűröm egy szűrőn, hogy ne legyen benne a meggy héja. Ezt most átöntöm egy mérőedénybe, hogy lássam, hogy mennyi megylevünk van. 350 ml. Ebbe most beleteszem a zselatint, ami már megázott. És annyi vízzel öntöm fel, hogy 500 ml legyen. Fölé rakom a meggyes szűrőt, és oda öntöm a vizet, hogy még a maradék meggy is lejöjjön. És így már van 500 ml megylevünk. Fel kell benne oldani a zselatint, az addig kell kavargatni, amíg a zselatin fel nem olvad benne. És ezt most beleöntjük a tepsibe. És gyorsan be is tesszük a hűtőbe, hogy dermedjen. Amikor már a meggyzselé majdnem megszilárdult, ez körülbelül 1 óra, akkor a zselatinlapokat beáztatjuk a tejfölös részhez. Ezután a tejfölt és a cukrokat alacsony fokozaton kikeverjük, plusz a citromhéjat. Hogyha ez megvan, akkor felverjük a habtejszínt. Ha szükséges, adjatok hozzá a habfixálót is. Nem kell teljesen kemény habbá verni, olyan állagot kell kapni, hogy a hab szépen fodrozódjon, mikor veritek. Mutatom. Szóval itt láthatjátok a fodrokat, és meg is tartja ezt, úgyhogy ez a hab, ez készen van. Amit most meg kell tenni, hogy
körülbelül 2 merőkanálnyi tejfölös részt fel kell melegíteni annyira, hogy el tudjuk benne olvasztani a zselatint. Szóval ne rotyogjon, csak éppen legyen jó meleg. Tehát ha jó melegítettétek, akkor jöhet bele az áztatott zselatin, és szépen oldjuk fel benne. Ha a zselatin elolvadt, akkor a habot és a tejfölt szépen összekeverjük. Közben ugye már előkészítettem az őzgerinc formát. Ha szépen összekevertük, mehet bele a zselatinos rész, és ezzel is keverjük el. Ezután jöhet a kitöltés. Körülbelül az 1/3-áig töltjük, és mielőtt még a zselés részt beleraknánk, betesszük dermedni. Bocsánat, időközben rájöttem, hogy az őzgerinc nem lesz elég, úgyhogy ezt átöntöm egy kenyérsütő formába, és ebben fogom dermeszteni. Na szóval, megdermedt a megyzselé, itt van a puding, és akkor ezt most így megfordítom. Ja, és közben itt van a tejfölös rész is. Leveszem róla a sütőpapírt. Most a pudingot ráteszem a zselére. Visszaborítom ide a és leveszem róla a sütőpapírt óvatosan. És akkor most pedig feltekerem. És ha feltekertem, akkor beleteszem a már megdermett tejfölös rész tetejébe. Lehet egy kicsit levágom a két végét, és akkor könnyebb lesz. Úgy próbáljuk igazítani, közben pedig tegyük a maradék tejfölös krémet mellé. És erre rárakom a kekszet. Ezt betesszük dermedni a hűtőbe egy éjszakára. Letelt az egy nap, úgyhogy most ideje kivenni a sütőnket a formából. Én ezt ráborítom a tálcára. És elvileg, mivel foltpakban van, így könnyen kijön. Aha, ki is jött szépen. Így néz ki. Ugye ez a tejfölös réteg, azért nincs benne túl sok zselatin, de azért pont elég ahhoz, hogy ilyen jó ruganyos legyen. Na, vágjuk fel. Na, ilyen lett a belsője. Bekerült középre egy puding darab, csak mivel eltört, így olyan, mintha direkt középen lenne. És akkor itt van körülötte a puding, a megyzselé és a tejfölös réteg. Ha esetleg így kóstolás után úgy érezzük, hogy nem elég édes, akkor önthetünk rá egy kis fehér csokoládét, vagy tejcsokoládét is. Tehát a tejfölös alagútról annyit szeretnék mondani, mint hogy a videóban is mondtam, bármilyen gyümölcsel el lehet készíteni. Az én megyzselém az nem lett ez a full zselatin, úgyhogy ha keményebb gyümölcszselét szeretnétek, akkor rakjatok bele 6 helyett 8-9 zselatinlapot, akkor sokkal keményebb zselatin gyümölcszselét fogtok kapni. Ez ilyen, inkább ilyen, tényleg ilyen, mint a cukor, zselés cukor állagú zselé lett, és szerintem ez így a legjobb, de ha szeretnétek keményebb zselét, akkor nyugodtan használjátok több zselatin. A tejfölhöz egyébként nem kell több, nagyon jó ruganyos állaga lett, de nem az a túl kemény, úgyhogy szerintem ez a recept tökéletes. Hogyha tetszett a videóm, akkor nyomjatok egy nagy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra is. Ha szeretnétek még több sütés nélküli, könnyű, egyszerű, gyors süteményt készíteni, akkor nézzétek meg a lejátszási listáimat. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, sziasztok!